Leállt Románia kataszteri és telekönyvi nyilvántartásának rendszere, miután az ANCP szervereit nagyszabású hacker támadás érte. Ezzel együtt leállt az Etherra is, amely Románia kataszteri és telekönyvi nyilvántartásának az alapját képezi. Ez egy súlyos probléma, amely nem csak a földmérőket érinti, hanem mindenkit, akinek jelenleg ingatlan ügye van folyamatban. A rendszer leállása miatt jelenleg nem lehet telekönyvi kivonatot igényelni és új kataszteri dokumentációt leadni, késnek a telekönyvi eljárások, és számos adásvétel sem zárható le, mert a közjegyzők sem férnek hozzá az adatokhoz. Az ANCP közleménye szerint az adatok nem sérültek, és a szakemberek nagy erőkkel dolgoznak a rendszer helyreállításán. Ha a következő időszakban az ön ingatlan ügye is késik, akkor fontos tudni, hogy ennek oka az országos rendszerleállás, nem pedig a földmérő vagy a közjegyző munkája. Mi a Topoket Consultingnál figyelemmel kísérjük a helyzetet, és minden fontos fejleményről tájékoztatjuk Önöket.